Sziasztok, szép reggelt kívánok nektek! Ez a reggeli marketing fél óra, 9 óra, és mindig 9-kor hétfőn és szerdán tartjuk ezeket a reggeli marketing fél órákat. A mai témánk pedig a forgalom generálás lesz. Nem vagyok egyedül, van Jakab Tündi, Hofer Szabolcs, Jó Adrián és Ermai Zoltán. Már nagyon sok mindenről beszélgetünk, a célpiacról, és hogyan lehet megtölteni a felületedet olyan jó tartalommal, hogy megtaláljanak téged az emberek, valamint most már előrébb megyünk, és minél több információt szeretnénk nektek adni, hogy megtudjátok, hogyan lehet jól felépíteni egy üzleti felületet, és hogyan lehet online, itt az interneten nagyon ügyesen itt lenni, meglenni, és az, hogy lássanak titeket, és észrevegyenek titeket, és legyen bevételetek ezeken a felületek által szintén. Szeretném felhozni Csermai Zoltánt, a szakemberünket, aki már ebben az évben, meg az elmúlt évben nagyon sok tudás anyag által gyarapította a tudását szintén, és szeretném, ha kicsit a forgalom generálásról szólna pár szót nekünk. Sziasztok, szép reggelt kívánok mindenkinek, lehet engem hallani? Lehet engem hallani? Oké. Na, szép reggelt kívánok mindenkinek, én is köszöntök mindenkit a reggeli marketing fél órán. Ugye a mai témánk a forgalomgenerálás lesz, és ennek keretén belül átveszük azokat a dolgokat, hogy miért fontos ez tulajdonképpen, és mi ennek az egésznek a lényege. Igazából a forgalom generálása az online marketing egyik alappillére, tehát hogyha te online szeretnél megjelenni, online szeretnél érvényesülni, akkor igazából a forgalomgenerálás neked mindenképpen használnod kell. Mit jelent ez pontosan? Van egy olyan felületed, amelyre bizonyos célforgalmat irányítasz. Mint egy közlekedési rendőr akár, hogy megmutatja, hogy merre menjél, tehát kiválasztasz egy bizonyos célközönséget, és ez a célközönség el kell jusson arra a bizonyos felületre, amelyen azokat a termékeket, szolgáltatásokat hirdeted. Ha nincsen felületed még jelen pillanatban, akkor javaslom neked, hogy szerezz be egyet. A legjobb erre egy blog, de erről beszéltünk már a korábbi részekben. Tehát a forgalomgenerálásnak ez a lényege. De miért fontos ez? Azért fontos, mert neked ki kell választani azokat az embereket, igazából egy szűrőt kell alkalmaznod, és ezeket az embereket kell információhoz juttatni. Ezek az emberek érdeklődők lesznek a tevékenységed iránt, és ezáltal, miután érdeklődők lesznek, így nagy valószínűséggel, ha megadod nekik azokat az információkat, amire szükségük van, akkor folyamatosan vissza fognak hozzá térni. A blog az egyébként ez egy ilyen dolog, hogy folyamatosan visszatérnek hozzád. Ugyanakkor ezek az emberekből lesznek majd később a vásárlóid. Biztos voltál te is így, nekem legalábbis régebben ez ilyen bevált szokásom volt, hogy elkezdtem kommunikálni az emberekkel, tettem be különböző posztokat, különböző dolgokat csináltam, és jöttek is az emberek, mert ráirányítottam a forgalmat, igen, nem mindegy, hogy milyen tartalommal látom el azt a felületet, amire forgalmat irányítok, hiszen ha nem az a tartalom, de ezt a tartalommarketingről beszéltünk a múltkor, ha nem az a tartalom van rajta az oldalamon, ami miatt odajöttek, akkor igazából hiába irányítok forgalmat bárhova, nem lesz ebből semmi előnyöm. A lényeg az, hogy több oldalról tudsz, vagy több felől tudsz forgalmat generálni, lehetnek ingyenesek, meg fizetett forgalomgenerálások is. Ezek is mind a kettő nagyon tud hatásos lenni, mind a kettőt érdemes használni. Az ingyenesek legfőképpen a közösségi médiából, a fizetettekből, meg általában pay-per-click hirdetésekből származó forgalomról van szó, amik ugye azt jelentik, hogy akkor kell igazából fizetned, hogyha egy hirdetésedre valaki rákattint. Mind a kettő nagyon hatásos tud lenni, és a forgalomgenerálásból mind a kettőből tudsz érdeklődőket toborozni a saját oldaladra, és a saját oldaladon megjelentetett dolgokra vevőket tudsz találni ezáltal.
Köszönöm, Zoli, hogy elmondod ezeket a hasznos információkat, és ugye mivel mondtam már az elején, hogy nem vagyok egyedül, van egy olyan csapattagunk is, Jó Adrien, aki nagyon sikeresebben forgalmat tud generálni az saját oldalára, és nagyon ügyesen csinálja, és ő szeretné most felhozni. Szia, Adrien! Sziasztok, játszunk itt a mikrofonnál. Remélem jól hallani a hangomat. Jó, Adrien vagyok, és többféle témában találkozhattok velem a Facebookon. Leginkább, de persze kihasználom a YouTube-nak a lehetőségeit, a G+-nak a lehetőségeit, azon a Pinterest-tel, igyekszem a LinkedIn-en is jól oda tenni magam. Igazából a Facebook az én terepem, azért, mert nagyon szeretek kapcsolatot teremteni. És az mindegy, hogy most egy olyan témájú blogbejegyzés, amit valaki másik, mondjuk spirituális témában, és ez engem nagyon érdekel, vagy feldob, vagy éppen megérint mélyen lelkileg, azt nagyon szívesen megosztom másokkal, de ugye vannak olyan termékek, amit én értékesítek a Facebookon, és van olyan szolgáltatás, amit értékesítek a Facebookon, illetve hát magát azt a rendszert, amin keresztül ezt megteszem, a kalatút, azt nagyon szívesen mutatom meg az embereknek, azért, mert olyan lehetőségeket hozott magával az életemben, amire mindig vágytam, hogy én irányítsam azokat a dolgokat, amik megjelennek. Ne kelljen hozzá egy külső segítség, ne kelljen hozzá egy külön adminisztrátor, egy külön informatikus, bár hála Istennek az én szponzorom Csernai Zoli, aki nagyon sokat segít, és nagyon hozzájárul ahhoz, hogy szépen alakuljon a kalatunak a külleme, és nagyon hatékony eszközöket tudok a segítségével beépíteni. Például, hogy a kalatúról hogyan jussanak el a látogatók mondjuk például a Facebook csoportomba, vagy egy üzleti oldalamra, ahol az ultrahangos készülékeket lehet egy kicsit jobban megismerni, vagy éppen az ultrahangos üzleti oldaláról hogyan jussanak el az én kalatú oldalamra, vagy a webáruházamba. Tehát egy olyan tökéletes kört tudok létrehozni azok számára, akik jönnek hozzám, hogy mindenki azt veszi el, amire neki szüksége van. Tehát, hogyha valaki fel akar töltődni egy lelki üzenettel, egy spirituális tartalommal, akkor olvassa el, azt meg azt a barátaival. Hogyha szeretne egy kicsit egészségesebben élni, és mondjuk vásárolni egy ultrahangos készüléket, akkor teheti azt is egy-két kattintással, és a karosszékében ülve egy Mastercard, vagy egy Visa Card, vagy egy PayPal számla segítségével megteheti, hiszen ott vannak a megfelelő gombok a megfelelő helyen. Tehát igazából az élmény, hogy széles körökhöz is, meg személyesen is tudok szólni, az szerint, hogy kinek mire van igénye, ez engem nagyon elbűvöl, ez a lehetőség. Köszönöm, Adrián. Igen, tényleg nagyon fontos az, hogy ezeket az információkat tudjuk és be tudjuk építeni szintén az üzletünkbe, az online felületünkre, és nagyon fontos az, hogy tudjuk, hogy mi az, hogy ugye a SEO-zás, a közösségépítése, és miket tegyünk bele az oldalunkra, hogy meglegyen ez a... Most meg felhozom majd Hóper Szabolcs. Jó, szia Szabolcs! Te is már itt vagy velünk, és építed az üzletedet. Te hogyan építed ezt a felületet, és hogyan generálsz forgalmat a saját oldaladra, és hol szoktál megjelenni? Sziasztok, először is szeretnék visszajelzést kapni, hogy hallottok engem. Oké, rendben. Na most igen, tehát én is építem itt a saját kis üzletemet, és honnan szerzem forgalmat, ahonnan csak tudom. De nekem van egy elképzelésem, hogy hogyan, ingyen. Akarok érte fizetni. Nem akarok olyan dolgokba belemenni, ami fizetős, és nem biztos, hogy nekem ezt úgymond konvertálni fog, tehát pénzt fog hozni az én kis üzletembe. Tehát én használom a közösségi médiát, tehát a Facebook, Twitter, Google+, Pinterest, YouTube csatornát, és ezen kívül a Google-nek is a talált listáját szeretem így használgatni, és hol keresnek az emberek? Tehát Google-be. Tehát gondolj bele te is, hogy Gabi, te hol szoktál keresni?
Google-be? Vagy te is a Google-be? Jó. Tehát szerintem itt Európában és a világon nagy része mindenki a Google-t használja, és beírja a problémáit. Problémát írnak be, és arra keresnek rá, és hogyha elég tetszetős az, amit látnak ugye az első címsorba, akkor rámennek az oldalra, és ott elkezdenek bogarászni, és egy jó nagy időintervallumot eltöltenek az oldal. De itt az a lényeg. Töltsenek el minél több időt, iratkozzanak fel hírlevélre, és akkor kapják az különböző impulzusokat. De szeretek még megjelenni a Facebookon, mert ott akár videóval meg tudok jelenni, akár mondjuk blogommal, vagy akár tehát kisebb kis címszavakkal, vagy csak a fejléccel az üzleti oldalamnak, és akkor is oda is tudok terelni embereket, és onnan tudok az oldalamra terelni. Hát mint egy jó pásztor, összeszedi a kis nyáját, és viszi az embereket egy töltsébe befele, és tehát ugyanígy történik ez is. Egy fontos, témában, ugye Adrián is mondta, a témában vágóan kell kommunikálni. Nem szabad eltérő dolgokat, tehát becsapni az embereket. Hogyha egyszer mondjuk online marketingről beszélünk, akkor nem beszélhetünk utána a habos kávéról. Tehát az emberek nem fognak követni minket, nem fognak megbízni bennünk, nem fognak egy idő után vásárolni, és nem fognak tőlünk tanulni. Ez nagyon fontos megérteni, hogy nem szabad becsapni őket. Amiről a címszavúban beszélünk, arról beszéljünk a háttérben is. Ez fontos. Én legalábbis ezt észrevettem már, és ezt igyekszem is tartani magam ehhez. Igen, tényleg nagyon fontos, hogy ugye ne csapjuk be, mert itt az emberek már az online világban nagyon sok ilyen dologgal találkoztak, és ez ugye csalódás okozott nekik, és tényleg nagyon fontos az, hogy hogyan építed fel ezt a felületet, és mit jelenítesz meg rajta, mi az, amivel te meg szeretnéd őket szólítani, ugye erről már volt a célpiaccal kapcsolatban, és hogy milyen megoldást adsz nekik a problémájukra, és az, hogy a forgalmat hogyan generálod, azt még szeretném a Jakab Tündét is felhozni, hogy bővebben fejtse ki ezt nekünk. Hát jó reggelt kívánok mindenkinek! Sok szeretettel köszöntelek benneteket, ugye a reggeli marketing fél órának van egy bizonyos fokú felépítése, és ugye most jutottunk el oda, hogy a forgalomgenerálásról beszélgessünk itt kora reggel. Nem tudom, az a kérdésem itt, akik most velünk vagytok a chaten, hogy nektek mi hívja föl egy weboldalon, egy üzleti weboldalon a figyelmeteket? Mi az, ami ott tartja a figyelmet? Mit szerettek jobban? Olvasni szerettek jobban? Írjátok ide a chatre. Videót szerettek nézni jobban, a színes dolgokat szeretitek, a képeket, a fotókat. Mit szerettek jobban? Ugye videó, kép, videó, képek, videók, többiek. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos a tartalommarketing szempontjából, ugye beszéltünk az előző fél órában erről, igen ám, mert pontosan ezt fogja meghatározni azt, hogy hogyan generálunk forgalmat az interneten. Mindenképpen azt gondolom, a legelső dolog a figyelemfelkeltés. Ugye nagyon sokszor elmondtuk azt, hogy ilyen 7-10 impulzus kell ahhoz, hogy egy picit ugye ott tartsuk az embereknek a figyelmét azon a weboldalon, vagy az üzleti oldalon, amit mi csinálunk. És nem tudom miért, biztos szoktatok is videókat nézni, és amikor az ember elkezd az interneten foglalkozni marketinggel, akkor egy picit mindig marketinges szemmel nézi a dolgokat, és múltkor megnéztem egy Robbie Williams zenei videót, és nagyon klasszul volt benne ábrázolva, és szerintem valami baromi jól csinálja ez a srác. Az utcán volt maga a felvétel, és egy óriási hajó ment az utcán, és ilyen korabeli öltözetbe énekelt a Robbie Williams. Go Gentleman, azt hiszem ez a számnak a címe, de valami brutálisan jól meg volt csinálva, és rögtön megfogta a figyelmemet. És itt ez a lényeg, hogy a figyelmemet megfogja valami. És az ember ilyenkor egy kicsit átfordítja a saját üzleti dolgaira, hogy én hogy tudnám úgy szemléltetni az én üzletemet, a termékemet, a szolgáltatásomat, hogy ez figyelemfelkeltő legyen. Ez miért fontos? Azért, mert a tömegből ki kell tűnni. Valamelyik nap volt ebben kapcsolatban egy beszélgetésem egy kedves üzlettársam, és kérdezte, hogy hát hogy is kellene neki elindulni itt az interneten. Mondom, rengeteg termék van, baromi nagy túlkínálat, ki kell tűnni a tömegből. Ez pedig csak figyelemfelkeltéssel lehet, és ezért fontos az, hogy azt az oldalt, amit én csinálok, vagy bárki csinál az ő termékére, szolgáltatására, egy bizonyos szempontból nagyon
más tartalommal kell megtölteni. Persze természetesen a termékre vonatkozólag mindenképpen, de ott kell valami plusznak lenni, hogy az embereknek ott megtartja a figyelmét. Ugye nagyon sokszor szoktuk mondani, hogy a forgalom generálása milyen sok felületet használunk, és itt ugye a közösségi oldalak kiemelt szemponttal rendelkeznek. Ez azt jelenti, hogy hát ugye biztos látható, mindenki a lájkokra hajt. Oké, de hát a lájkokból még ugye nincsen semmi az. Tetszik valakinek a szövege, tetszik valakinek a képe, tetszik valakinek a videód. Oké, de hát hogy lesz ebből nekem pénzem? Tehát üzletileg mindig fel kell tenni, hogy egy bizonyos felületet, ha használok, az milyen célt szolgál ahhoz, hogy nekem abból a dologból pénzem legyen. És ugye hát itt van az előző alkalommal mondtam, hogy fogunk majd a közösségi oldalakról csak 1,5 órát beszélgetni, de azt gondolom, hogy a forgalomgenerálásban kiemelkedő szerepe van a közösségi oldalak, mert rengetegen vannak ott. Igazából az ember ide tudja azokat a dolgokat posztolni, amik figyelmet kell, hogy felkeltsenek, ezért fontos az, hogy ezt milyen tartalommal töltjük föl, hiszen el tudjuk vinni a weboldalunkra. Mindenképpen a fő magja az internetes marketingnek a saját üzleti weboldal, mert hogy itt fogok eladni, itt fogok értékesíteni. David Woodnak nagyon sok anyagát meghallgattuk, és kifejezetten nagyon fontos az, hogy az ember egy üzletben benne van, ne féljen eladni. Biztos voltatok már úgy, hogy rengeteg üzleti tárgyalást meghallgattatok, vagy szerettétek volna ti is eladni, de nagyon félnek az emberek eladni. Na most ehhez kell egy bizonyos fokú mentalitás, egy gondolkodásmódváltás, hogy mindenki pénzből él, és ne féljen a termékét eladni. Ugye nem azért mennek fel az emberek igazából egy ilyen üzleti weboldalra, hogy ők csak szétnézzenek, mert akkor elmennének szórakoztató oldalra. Itt valamit szeretnének megoldani, valami problémára megoldást találni. Ezért fontos az, hogy oda generáljuk a forgalmat, oda összpontosítsuk az embereknek a figyelmét, ahol mi el szeretnénk adni az adott terméket, a szolgáltatást, az üzletünknek bármelyik részét, és ugye ehhez kell bevonni a közösségi médiákat, a közösségi oldalakat, a YouTube csatornákat, a G+, és nagyon sok cégnek egyébként már van saját weblapja, van saját klón honlapja, és ezeket mind össze lehet itt kötni azon az üzleti felületen, a kalapon, amit mi használunk, és ez a legfontosabb szempont, hiszen az üzleti weboldalunkról tudnak akár feliratkozni a hírleveleinkre is. Van egy nagyon jó terméked, baromi jó szolgáltatásod, tréner vagy, tréningeket tartasz, tudom én, téglát árulsz, bármit árulsz, de kell, hogy forgalmad legyen, kell, hogy arról a termékről valami információt adjál, és amit megfigyeltünk, hogy nagyon szélesen ki kell szolgálni az érdeklődőknek az információ éhségét. Mert mindenki másképp szeret tájékozódni. Van, aki inkább megnéz egy videót, ahogy ide is írtátok a chatre, van, aki imád hírleveleket olvasni, van, aki azt mondja, hogy akkor az üzleti weboldalra visszatér egy nap mondjuk 6-7-szer, mert kell az információ az embereknek, és ami nagyon fontos, és ezt a tartalommarketingből szeretném ide átkötni, hogy élményt kell adni a vásárláshoz az embereknek. Azt gondolom, ha megnézitek, és az előző posztomban írtam azt, hogy éhes vagy, szeretnél pizzát rendelni, felmész egy pizza oldalra, és baromi gusztusos képek ki vannak téve, már összecsorog a nyál a szádba, annyira éhes vagy, eleve kaptál egy élményt ahhoz, hogy azt a pizzát onnan rendeld. Na most, ha te neked van egy nagyon brutális terméked, amivel rohadt jó eredményeket lehet elérni, akkor már azt az élményt képben és vizuálisan megadhatod az embereknek, amire igazából ők vágynak. Miért fontos ez? Mert ezt kell szemléltetni, hogy jut el ő ahhoz, hogy megszerezze azt az élményt, ami által neki jobb lesz, ha azt a terméket megveszi. Ezért a tartalommarketing nagy mértékben segít abban, hogy vissza-vissza generálja mindig a forgalmat erre az üzleti weboldalra, és ne csak a régi vevőimet tudja mit generálni újra, hanem az internet segítségével egyre több új vásárlót tudjak vonzani ahhoz, márpedig ehhez az kell, hogy ez az értékesítési útvonal, amiről most beszélünk, hogy legyen egy jó üzleti weboldalat, hogy tud ezt minden szinten megjelentetni az interneten, és mindent oda összpontosítsd a forgalmat, ahhoz kell ezt gyakorlatban természetesen felépíteni, amiben mi segítünk nektek.
Köszönöm, Cündi, nagyon szépen kifejtetted és elmondtad, és tényleg nagyon fontos, hogy ezt tudjuk is, és tudjuk együtt csinálni csapatban is, de ne felejtsétek el, mindenki a saját üzletét építi, és saját maga által jelenik meg itt ezeken a felületeken, itt online, az interneten, és ez tényleg nagyon fontos, és hogy itt nálunk csapatnak megtalálja a helyét, és mindenki hozzá tud adni, ez nagyon fontos. Még így a végső időnél felhozom most még Csernai Zoltánt, hogy elmondja, miről lesz még szó, és mi az, ami még fontos. Tehát a reggeli marketing félórákat mi azért tartjuk, hogy azok az emberek, akiknek van egy termékük vagy szolgáltatásuk, és az interneten szeretnének boldogulni, akkor kiismerjék magukat azok a dolgok között, amit igazából profin lehet alkalmazni, hogyha tényleg azt szeretnék, hogy a terméküket meg is vegyék az emberek. És erre ezt a reggeli marketing félet arra hoztuk létre, hogy ezeknek az embereknek segítséget nyújtsunk, és ezáltal át tudjuk neki azokat az információkat adni, amellyel el tud boldogulni az értékesítésével. Ugyanakkor nem titok, hogy lesz egy olyan táborunk, egy egyhetes intenzív táborunk, ahol részletesen meg fogjátok tudni, hogy pontosan hogyan kell ezt felépíteni, és hogy erre igazából lehet majd jelentkezni, még a részleteket majd később fogjuk elmondani, de mindenképpen nagyon fontos, hogy tudjátok, hogy szeretnénk azt, hogy mindenki sikeres legyen, és szeretnénk azt, hogy ezt nagyon jól csinálják az interneten, ezért ezt a tábort, úgy döntöttük abban a csapatban, hogy megszervezzük, és erre a táborra lehet majd jelentkezni, még a pontos adatokat, vagy pontos időpontot majd egyeztetjük, és úgy terveztük, hogy majd valamikor ezt valószínűleg a július folyamán ez bevezetésre fog kerülni, úgyhogy várunk mindenkit szeretettel, aki érdeklődik a téma iránt, és tényleg profin szeretne értékesíteni az interneten, mert lépésről lépésre felépítve meg fogja tudni csinálni azokat a dolgokat, amit pontosan kell ahhoz, hogy az ő terméke, az ő szolgáltatása professzionális szinten legyen megjelenítve az interneten. Igen, köszönöm Zoli, hogy ezt bevezetted és felvezetted, és szeretném mondani mindenkinek, aki felvételről nézi ezt a videót, nézzétek meg, és keressétek meg a linkjeinket, és érdeklődjetek, vegyétek fel velünk a kapcsolatot, és ne habozzatok feliratkozni, mert nagyon fontos, hogy tudjátok a legfrissebb, és a lényeg az, hogy ne maradjatok le, és minden hétfőn, szerdán reggel 9-kor reggeli marketing félórákat tartunk. Gyertek, ismerjetek meg minket, és iratkozzatok fel. Sziasztok, szép napot kívánok nektek!